A nyár végén még úgy gondoltuk, hogy a Snob című számra készítünk klippet, aztán ahogy eljött az ősz, úgy megváltozott a véleményünk. Az Escape from the Earth egy eddig tőlünk nem annyira megszokott, de egy montás technikával készül. Ez az egyik száma, ami alapvetően tükrözi az utóbbi lemezünk egész koncepcióját, és kicsit így visszafelé haladva a Wings of Love ugye az album fináléja volt, ez pedig tulajdonképpen a kiinduló pontja az albumnak. Ugyan a szám címe egyfajta menekülést jelent. Itt nem arra kell gondolni, hogy mindenáron az univerzum egy másik pontjára szeretnénk minél messzebb kerülni a Földtől, hanem valamiféle nosztalgia azokra az időkre, amikor még sokkal kiegyensúlyozottabban éltek az emberek, vagy jobban odafigyeltek egymásra. A klip egy része a budapesti utcákon játszódik. Úgy döntöttünk, hogy nem az ott sétáló embereket forgatjuk be, hanem szeretnénk titeket invitálni ebbe, hogy a mi közönségünk, akik igazán szeretik a számainkat, azok szerepeljenek ezeken az utcákon. Szóval gyertek el valamelyik helyszínre, november 3-ától 15-ig az ország különböző pontjain, Adidas boltokba tudtok magatokra egy fotót készíteni, garantáltan benne lesztek a klipünkben. Látogassatok el zagalklip.hu-ra, itt nyomon követhetitek az egész forgatást.